hozni jöttünk ide, szent felséged elejébe. Míg szent neved ünnepeljük, szívünkbe szállj le, Istenünk, amen. Sok szeretettel köszöntök mindenkit karácsonyi ünnepi reggeli áhítatunkon. Pál apostol szavaival is köszöntelek benneteket. Kegyelem nektek is békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Mai alkalmunk kezdetén fogadjátok sok szeretettel a 4. A osztály ünnepi szolgálatát. Boldog pusztaság lesz a mi házunk, hol egy csodás szó zendültére mi élő hittel vigyázunk. Ezen az estén felettünk a mosolygó csillagok szebben ragyognak, s a szíveink egy titkos ihletés árán összép dobognak. Ezen az estén mennyei fényű angyal seregek járnak minálunk, és édes színeillat lengi be a szívünk és a ház. Ezen az estén mi is megbocsájtunk annak is, ki minket átkoz, s mi is közelebb esünk valahogy az ég bocsánatához. Ezen az estén a mennyországnak édes melegén hirdeti minden, ezen az estén száll hozzánk alá a szeretet, az Isten. Ezen az estén, mint az ős embertestvériség nem lenne álom, hozsána néked, édes ünnepünk! Ó, áldott szent karácsony! Egyszer volt, hol nem volt, élt egyszer egy János nevű szegény cipész, aki nap mint nap szorgalmasan dolgozott, de mégsem tudott kilábalni a nyomorból. Ennek pedig az volt az oka, hogy feleségével bőgyermekáldásban részesültek. 9. gyermeke szülésébe a felesége belehalt. János mester egyedül maradt. Micsoda felfordulást tudtak csinálni az apróságok. Ha kértek egy szelet kenyeret, mindjárt 9-et kellett szelni. Éjszaka úgy nézett ki a szobájuk, akár egy menekültábor. Mind a 9-en jó étvágyú, mag egészséges, életvidám, eleven kis lurkók voltak. Csókolom! Jó estét mindenkinek! Meghoztam a karácsonyfának valót. Jó estét, csókolom! Hurrá! Lesz karácsonyfán! Gyere, Falkó, hozzuk a díszeket! Gondoltam, örömet szerez nekik a fa, legalább lesz mit körbeállnotok, amíg eléneklitek a karácsonyi dalokat. Nem is tudom, hogy köszönjem meg. Egész nap azon rágódtam, hogy ugyan mivel szerezhetnénk nekik örömet. Ám hiába nyitottam ki a pénztárcámat, csak néhány garas árválkodott benne. Hát igen, vagy mindegyiket megajándékozott, vagy egyiket sem. Megszakad a szívem, ha arra gondolok, hogy a legszükségesebb dolgokon kívül másra nem jut. De végül is nem panaszkodom. Lényeg az, hogy egészségesek vagyunk, és nagy szeretetben élünk, ami nem mindenkinek adatik meg. Látod, ezért még sokan irigyelnek is. No, most már mennem kell. Nekem is be kell állítanom a karácsonyfára falu. Nézd, a tiétek már el is készült. Még egyszer köszönöm. Elkészültetek? Igen! Gyertek körém, és jól figyeljetek! Tudjátok, miért különleges a mai este? Igen, ma ünnepeljük Jézus Krisztus születése napját. Áldás és békesség honoljon e házban is!
áldás és békesség. És most következzék a meglepetés. Egy új dalt tanítok nektek. Hurrá! Krisztus Úrunknak áldott születésén. Krisztus Úrunknak áldott születésén. Angyali verset mondjunk szent ünnepén. Angyali verset mondjunk szent ünnepén. Mely Betlehemnek mezeiben régen. Mely Betlehemnek mezeiben régen. Zengedtek éppen. Zengedtek éppen. A magasságban dicsőség Istennek. Békesség légyen földön embereknek. És jó akarat mindenféle népnek. És nemzetségnek. Az első emleten lakott a gazdag házi úr, aki nőtlen, gyermektelen, besavanyodott, aglegényként éldegélt. Annyi pénze volt, hogy meg sem tudta számlálni. Ezen az estén egyedül töprengett otthonában. A földszintől beszörödött hozzá a boldog, gyermeksereg ujjongó éneke. Ennek a ricsajnak. Ugyan a forgalmas János mester? Igen, igen. Talán egy lakcipőt tetszik rendelni? Nem, nem cipőért jöttem. Mondja csak, kedves János, sok gyermeke van önnek? Igen, igen, azt lehet mondani, kicsik, nagyok, vegyesen. Sok kis éhes szájnak kell lenni adnom. Igen, igen, sok kis éhes száj. Ha énekelnek, visszhangzik az egész ház. Ha éneknek lehet ezt nevezni. Tudja mit? Adja nekem az egyik gyermekét. Jó iskolába járatnám, világ körüli útra vinném, igazi hölgyet, vagy urat nevelnék belőle. Gondolja meg, egy éhes szája a kevesebb. Halljátok ezt? Igazi úr lehet valaki közületek. Micsoda szerencse! De kit válasszak? Kati, te nem mehetsz? Mert te látod el a kisebbeket. Palkó sem, mert ő segít nekem a ház körüli munkában. Julcsi van a legszebben, ő azért nem mehet. Panni és Jancsi pedig még nagyon kicsik. Anna hasonlít legjobban az édesanyjára, ő azért nem mehet. Terike a legokosabb, ő egyedül is hiszi valamire. Rá még büszkék leszünk. Aztán Istvánra is szükségem van, hisz őt érdekli egyedül a cipészmesterség. Ki veszi át majd a helyem, ha belőle urat faragnak? Erzsike? Hogyan nálak oda, de gyönyörű hangon nélkül nem ér semmit, ami énekünk? Uram, kérjen, amit akar, de a gyermekeimet nem adom. Akkor itt van ez az 1000 pengő. Csak, kedves János, csak egy kívánságomat teljesítsék. Ne énekeljenek többé! Ilyen boldog karácsony! Először a karácsonyfa, most pedig az 1000 pengő. Még soha nem volt ennyi pénzem. Majd jól beosztjuk, hogy mindenkinek jusson valami kis apróság. Hurrá! Pszt! Meghallja a házi úr! És csak énekelnünk nem szabad. Legalább énekelhetnék. Hát énekeljünk. Csí, tudod, hogy nem szabad. Papa megígérte. De. Papa, énekeljük-e a dalt, amit tanultunk? Nem lehet, gyerekek! De hát a szomszédainknak tetszik az énekünk. Akkor a gazdag bácsinak miért nem tetszik?
Nagyságos uram, ne haragudjon ránk! Inkább szegények maradunk, de énekelni fogunk. A szabadon szárnaló énekszó drágább a világ valamennyi kincsénél. Hogy lehetnek ilyen boldogok ezek a szegény emberek? Még ez az 1000 pengő sem kellett nekik. Mi lehet az, ami még a pénznél is jobban boldog? Ez az Úr Jézus, igaz Messiásunk, általa vagyon bűnünk a váltságunk, a mennyországban örökös lakásunk, boldogulásunk. Hála legyen mennyi szent atyánknak, hála legyen született Jézusunknak, és szent léleknek, mi vigasztalunknak, bölcs okatunknak. Ó, örök Isten, dicső szent álomság, szálljon ide ránk, mennyei igazság, távozzék tőlünk minden szomorúság, légyen világság. Azt tudunk, hogy soha ki ne aludjon bennünk a remény, van legyünk eszköz a kezedben, amely segít megőrizni gyermekei szívében a hit, remény, szeretet és a béke lángját. Ámen. Köszönjük a 4. A osztály ünnepi szolgálatát. Nagyon ügyesek voltatok, és azt gondolom, hogy valóban rávilágítottatok a karácsony igazi lényegére ezzel a történettel, meg azt is megmutattátok mindannyiunknak, hogy mi az, ami nem tartozik konkrétan a karácsonyhoz, pedig nagyon sokan azt gondolják. Köszönjük még egyszer, és köszönjük az őket felkészítő pedagógusok munkáját is. Most pedig folytatva ünnepi alkalmunkat, énekeljük a 327. dicséretünk első két versét. A 327. dicséret első verse így kezdődik: Ó, jöjjetek hívek ma lelki nagy örömmel. Köszönjük neked kegyelmedből megtartott életünket.
Köszönjük neked azt, hogy ismét eljuttattál bennünket az évnek ahhoz a szakaszához, amikor az advent nagy része mögöttünk van már, és karácsony szent ünnepére figyelhetünk. Urunk Istenünk, kérünk, ne engedd azt, hogy az idei ünnepünk is úgy múljon el, hogy nem értettük meg, nem éreztük meg az igazi karácsony örömét és lehetőségét. Adj nekünk most lelki nyitottságot, hogy túl tudjunk látni a láthatón, és hogy megcsillanjon szemeink előtt a te nagy dicsőséged. Ehhez kérjük áldásodat, Szentlélek Isten, ezen a mai reggeli órán is. Amen. Mielőtt felolvasnám nektek Isten igéjét, nézzük meg együtt egy rövid videót. Mindig az első lépés a legnehezebb. Mindenben. Megfogalmazni, vagy kimondani valamit. Bocsánatot kérni, vagy megbocsátani. Változni, vagy változtatni. Elengedni, vagy magunkhoz ölelni. Dönteni arról, hogy valaki a barátod, vagy a szerelmed legyen. Mindig az első lépés a legnehezebb. Talán, mert nem szeretünk változni és változtatni. Ha már valamit megszoktunk, akkor az általában úgy is marad. Hiszen minden változás fájdalmas dolog, és mindig, hangsúlyozom, mindig konfliktussal jár. Éppen ezért az ember szeret a kis biztonsági zónáján belül maradni, ahol a jól ismert szokásokkal le lehet élni egy életet. A biztonsági zónánkból kilépni a legnehezebb dolog ezen a világon. Megtenni az első lépést. Otthagyni a biztosat, még ha rossz is, valami bizonytalanért. Talán ennél csak az a nehezebb, amikor azt az első lépést nem azért kell megtenni, mert rossz helyen vagy, hanem azért, mert valaki még ennél is jobbat tervezett neked. Könnyen hozzászokunk ahhoz, hogy megbántunk és megbántanak, hogy megalázunk és megaláznak, hogy kihasználunk és kihasználnak. Tényleg sok mindent képesek vagyunk megszokni. Fájdalmat, megaláztatást, közönyt, kitaszítottságot. Még sincs erőnk megtenni az első lépést, mert félünk az ismeretlentől. Szépen lassan fogyunk el. A türelmünk, az erőnk, az időnk, a szeretetünk. Így lesz belőlünk a mai modern ember. Távol mindentől és mindenkitől. Furcsa, de a megoldás mindig is a közeledben volt. Mondhatnám, a lehető legközelebb volt hozzád. Valaki megtette feléd az első lépést. Belépett a biztonsági zónádba, az életedbe, a bajaidba, átvállalt a terhedet, a félelmeidet, elfogadja múltadat, melléd áll, mert segíteni akar, hogy megtedd az első lépést. Vele együtt elindulhatsz egy kalandos utazásra, ahol soha nem tapasztalt módon élhetsz. Szerethetsz, elfogadhatsz, és megbocsáthatsz mindenkinek. Isten szól, mert szeret, mert elfogad, mert hazavár. Indulj, tedd meg az első lépést. Ézsaiás próféta könyvéből szeretnék egyetlen egy rövid verset felolvasni nektek, a 63. fejezetből a 19. vers B részét. Bárcsak szétszakítanád az eget, és leszállnál. Eddig Isten írott igéje. Kedves diákok, kedves gyülekezet! Az imént bemutatott rövid videót már nagyon régóta készülök nektek bemutatni, és bevallom őszintén, hogy én magam sem hittem volna még két héttel ezelőtt, hogy pont karácsonykor fogom megtenni. Régóta vártam a pillanatot, kerestem az alkalmat, és az elmúlt heteknek a benyomásai, a gondolatai, a megfigyelései alapján arra jutottam, hogy itt az idő. Mert számomra mindez a videó, amit lejátszottunk most nektek, mint pedig a felolvasott ézsaiási szakasz az igazi karácsonyhoz kötődik.
Csak egy kicsit másként, mint ahogy azt megszokhattátok. És pontosan itt van a lényeg. Picit másként szeretném elétek hozni a karácsonyt, mert a régit azt már nem értjük. A régi történet nem mozdít meg bennünk semmit. Az emberek nagy részének a fejében összeáll a történet talán, de nem értik a szöveg mögött meghúzódó mondani valót, amikor a következő kulcsszavak elhangoznak a karácsony kapcsán. Így, mint az angyal, Mária, József, összeírás, Betlehem, istáló, megszületett, pásztorok, csillag, bölcsek. Annyira megszoktuk, annyira bennünk él már a történet, hogy pontosan emiatt szem elől veszítjük az üzenetnek a valódi lényegét. A karácsony az mára kitelepült, mint oly sok minden más egyébként, kitelepült az emberek lelkéből, először az otthonunkba, a lakásunkba, aztán az udvarra, meg az utcára, meg az üzletekbe, a reklámokba és a filmekbe. Manapság azt gondolják az emberek, hogy a karácsonyt azt a villódzó fényekben, csöpögős karácsonyi popslágerekben, az udvarra felszerelt füzérekben, szépen becsomagolt ajándékokban, meg rénszarvasos kötött pulóverekben fogják megtalálni. Hadd idézek egy kritikust. Ő ezt mondta, a karácsonyt bevonták nekünk cukormázzal, leöntötték karamellel, rászórták a darált mogyorót, telefújták tejszínhabbal, és végül letolták a torkunkon, hogy se köpni, se nyelni ne tudjunk. Elhatároztam, hogy az idén megpróbálom lerombolni ezt a fajta hazug és visszataszító karácsonyi hangulatot. Azon a karácsonyon, amikor az Úr Jézus megszületett, nem volt fényűzés, legalábbis földi szinten nem. Volt egy istálló, meg volt benne egy gyászol. Azon a karácsonyon nem akart senki az emberekre tukmálni egy csomó felesleges vackot, mert tudták, hogy a szeretetet nem így kell kimutatni. Tudjátok, nem azért hívják a karácsonyt a szeretet ünnepének, mert ilyenkor nagyobb szeretettel lehet pénzt költeni. De nem is azért, mert ebben a két napban kell jobban szeretnünk a többi embert. Hanem azért, mert beteljesült azon az éjszakán az az ézsaiási felkiáltás, amit felolvastam. Bárcsak szétszakítanád az eget és leszállnál. A szeretet ünnepe Istennek az emberek iránt tanúsított szeretetét jelenti. Azt, hogy megnyílt az ég. Az, hogy Isten Jézus Krisztusban emberré lett. Hogy ilyen módon hátha rendet tud majd rakni az emberek szívében és gondolataiban. Emiatt beszélhetünk arról, hogy nekünk olyan Istenünk van, aki ismeri az emberi létnek minden egyes buktatóját, akadályát, fájdalmát és örömét is. Emiatt beszélhetünk olyan Istenről, akihez bátran fordulhatunk mindenért. Emiatt van nekünk Krisztusra tekintve megváltásunk, bocsánat a bűneinkre, és bizalom az örök életben. Ez mind karácsony miatt lehetséges. Ez mind azért, mert Isten megnyitotta az eget, és alászállt. Mert megtette felénk az első lépést. Első lépés, ez volt a videónak is a címe. Miről is szól ez a videó, és hagyd magyarázza ez a videó most magát az ige szakaszt is. Arról szól, hogy mindannyian beleszülettünk, vagy társadalmi normák, vagy közfelfogás miatt beleszoktunk egyfajta életbe, egyfajta gondolkodásmódba. Gyakorlatilag azt tesszük, amit látunk, hogy mások is tesznek, vagy amit elvárnak tőlünk. És így kialakítunk mindannyian egy biztonsági zónát, amiből nem igazán merünk kimozdulni, még akkor sem, hogyha azt érezzük, hogy nem is olyan jó ott nekünk. És mindennek az lesz az eredménye, videóban elhangzott ez a következő sor, hogy szépen lassan fogyunk el. A türelmünk, az erőnk, az időnk, a szeretetünk. Így lesz belőlünk a mai modern ember, távol mindentől és mindenkitől. És mindenre a problémára a megoldás már 2000 éve készen áll. Mert Isten pontosan ebbe az előbb említett biztonsági zónádba lépett bele, az életedbe, a bajaidba, azért, hogy segítsen. Ő már megtette az első lépést.
A karácsony azért van, hogy erre emlékeztesd magad. A mindenható Isten egy hatalmasat lépett feléd. A kérdés az, hogy te meg tudod-e tenni felé ezt a lépést. Mert ha megteszed, akkor a karácsony az nem egy párnapos ünnep lesz az év vége felé. Ha megérted a karácsony igazi lényegét, akkor az az egész életedet meg kell, hogy változtassa. Ha elfogadod azt, hogy Krisztus emberré lett, akkor vele együtt egy izgalmas útra indulhatsz el vele. Egy olyan életben lehet részed, ahol szerethetsz, ahol elfogadhatsz, és ahol megbocsáthatsz. Számomra ez a karácsonynak az igazi üzenete. A többi csak körítés. Szép a szemnek, talán lényeges is, de csak körítés. Én kívánom, hogy induljunk el ma úgy innen a templomból, hogy mi már tudjuk azt, hogy mi az igazi karácsony. Isten megtette feléd az első lépést, most mi jövünk, így induljunk el a szünetre és a karácsonyra is. Amen. Imádkozzunk. Istenünk, mennyei atyánk, engedd meg, hogy szívünkből köszönetet mondjunk neked, hogy karácsonykor szétszakítottad az eget, alászálltál és emberré lettél. Köszönjük neked, hogy ezáltal nyerhetjük el az általad megígért teljes életet. Azt a szabadságot, amivel valóban úgy élhetjük le földi életünk minden napját, hogy minket nem kötöznek meg a félelmeink, az aggodalmaink, a fájdalmaink, hanem valóban egymásért is érted élhetünk. Bocsásd meg, amikor szem elől tévesztjük mindezeket. Kérünk Istenünk, adj olyan lelki ébredést, hogy éreztessük a saját életünkön azt a csodát, hogy te már megtetted felénk az első lépést karácsony estéjén. Adj elég hitet, hogy mi is meg tudjuk tenni ezt a lépést. Így kérünk tőled áldott ünnepet Jézus Krisztusért, aki így tanított imádkozni. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Amen. Az Úr legyen iskolánk és gyülekezetünk őriző pásztora. Most pedig áldásvételre készülve a megkezdett 327. dicséret fennmaradó két versét énekeljük el, a harmadik és negyedik verset.
az Istennek békessége, amely minden értelmet felülhalad, őrizze meg szívünket és gondolatainkat a Krisztus Jézusban. Amen. Jó magam, szeretteim és szolgatársaim nevében szeretnék erről a helyről is áldott, boldog karácsonyt és boldog új évet is kívánni mindenkinek. Most pedig a végén a alsósokkal a megszokott módon zárjuk le a mai alkalmat. Házunkba is jöjj el vélünk, tedd templomoddá, Istenünk, ha áldott volt bejövésünk, legyen áldott kimenésünk. Amen. Áldás békességet kívánok!